Magteridon, Outland egykori ura, egy Pit Lord, aki meghódította az orkok szülővilágának romjait annak elpusztítása után. Üdvözlöm kedves híveinket itt a legújabb Ascension videóban! Brandu a koffein és csokoládé istene legyen veletek és a lelketekkel! Az ő áldásának köszönhetően hoztam el nektek Magteridon fejét és történetét, most pedig hallgassátok meg, hogyan is esett meg velünk ez a kaland. A brutális Pit Lord és a szolgája Manorot, a pusztító, a kataklizma után utat talált Draenorba. A klánok össze voltak zavarodva, mivel sokan az életüket vesztették a katasztrófában, így Magteridon gyorsan magához tudta ragadni a hatalmat, és zászlója alá gyűjtötte a túlélő orkokat. Az orkok átkozottá váltak, és felorkokká lettek. Magteridon a lerombolt Outland világ uralkodójának vallotta magát. Az évek során démonok légióit vitte Outlandra a 4-dimenziós átjárókon keresztül, amelyekkel Ner'zhul szétszúzta a világot, és hadereje nagyon kiterjedtté vált. Ezek az erők magukban foglalták a Nether sárkányokat, a Void Walkereket, a Succubuszokat, a Felguardokat, a Felbeasteket, a Dawnguardokat, az Eredarokat és az Infernálokat. Továbbra is támadta a Dranejeket és mindenkit, aki ellenállt neki. Majdnem 20 évvel a kataklizma után Illidan és csapatai Outlandre érkeztek, hogy megmentsék Kil'jaedánt, Illidan bosszúálló mesterét. Magteridon azon kapta magát, hogy Illidan, Keltasz vérelfei, Lady Vaishnaga serege és még a megtört Dranejek megfoghatatlan Astongu törzse is megtámadták, akiket az idősebb bölcs Akama vezetett. A csoportnak sikerült lezárnia azokat a dimenziós átjárókat, amelyek Magteridont erősítéssel látták el, majd ostrom alá vették Magteridon fekete citadelláját. A Pit Lord összeszedte erőit, hogy megvédje magát, de Illidan seregének egyesített ereje győzött. Végül Illidan áttörte sorait, és Magteridon legyőzetett a 4 tábornok által. Magteridon megkérdezte Illidant, hogy a légió azért küldte el, hogy őt teszteljék, de Illidan felkacagott, mondván azért érkezett, hogy a helyére lépjen. Magteridon uralmának ezzel Illidan Stormrage érkezése vetett véget, aki magához vette Magteridon trónját a Fekete templomban. Illidan úgy döntött, hogy Magteridonnak további szerepe lesz. Magteridont a Hellfire Citadellába hurcoltatta, ahol bebörtönözte a Pit Lordot, a fel orkok kegyeire hagyva. Nemrég felfedezték, hogy veresége után Magteridont egészen a Hellfire félszigetekig hurcolták, és a Hellfire Citadella alatti számára kilakított oduba zárták, és vérét fel orkok létrehozására használták fel Illidan Stormrage számára. Érdekes megjegyezni, hogy őrei nem fel orkok, hanem normál, zöldbőrű orkok. Úgy tűnik, Illidan azért tartja életben Magteridont, hogy több fel orkot teremtsen, ezzel is növelve hatalmát. Bár Magteridon nem Illidan szövetségese, továbbra is hatékony eszközként szolgál. Mi, egy csoport kalandor, azért törünk be a Hellfire Citadella mélyére, hogy kiszabadítsuk kötelékai alól Outland egykori urát, de végül elpusztítjuk a biztonságunk érdekében, és hogy bebizonyítsuk csapatainknak a rátermettségünket, a fejét vesszük, hogy bizonyítékul szolgálhasson hősies cselekedetünkre. Magteridon Slayer a felorkokat megrontó vérforrása és egy erőd, amelyet Illidan a Hellfire félsziget irányítására használ. A játékosoknak be kell merészkedniük a mélyére, és le kell győzniük a Pit Lordot és a varlokokat, akik fogva tartják az aljas kísérleteik miatt. Magteridont azonban nem olyan könnyű legyőzni, mivel mindent fel akar perzselni a Burning légió erejével. A Hellfire channelerek elzárják Magteridont, és először őket kell legyőzni, hogy kihívhast Hellfire egykori mesterét. A channelerek egyike sem támadja meg a játékosokat, így akkor kezdhetitek meg a csatát, amikor szeretnétek. Miután elkezdtétek, mind az 5 Hellfire channeler abba hagyja a kasztolást, és megtámadja a legközelebbi rétagot. Itt elindul a visszaszámlálás Magteridon kiszabadulásáig. A Hellfire channelerek képességei. Minden Hellfire channeler instant kasztol. Ez egy Burning Abyssal szül, amely segíti őket a csatában. A tankoknak fel kell venniük a Burning Abyssalsokat, amikor erősen ütnek és megtámadják a legközelebbi rétagot vele. Vagy a rétagjainak fel kell venniük a Banished Warlock képesség, hogy gyorsan megbirkózzanak velük. A Hellfire channeler megölése elpusztítja a Burning Abyssalt. Lélektranszfer. Valahányszor egy Hellfire channeler meghal, felerősíti a közeli channelereket. Ez a buff minden channelernek 100%-kal megnöveli a sebzését, ennek eredményeként az utolsónál 400%-kal nő a sebzés. Ez lesz a legjobb pont a kitörésre, mielőtt túlelőben lesznek. Az égő szakadék.
A Burning Abyss-t rendszeresen megidézik a Hellfire Channelerek a harc során. Hatásterületi tűzsebzést okoznak a játékosoknak, ezeket a legkönnyebben a Benish Warlock varázslat használatával lehet kezelni. Miután a Hellfire Channelerek meghaltak, vagy 2 perc eltelt a harc kezdete óta, Magteridon elszakad a kötelékeitől, és kezdődik az igazi harc. Magteridon képességei. Mortal Cleave. Időnként Magteridon Mortal Cleave-et dob a tankra, és bárkire, aki Magteridon előtt van, a Cleave sebzést okoz és debuffot hagy, ami 5%-kal csökkenti a beérkező healt. Ez problémát jelent a tankok számára, és tankcserét igényel, ha a debuff túl magas lesz. A cseretank maradjon a Cleave hatótávolságán kívül, különben ő is debuffot kap. Emiatt érdemes Magteridont egy falhoz forgatni, hogy véletlenül se kerüljön elé senki. Wrath of the Pit Lord. Magteridon dühét nem lehet olyan könnyen megfékezni, és amint elkezdődik a Magteridon elleni küzdelem, minden játékos megkapja ezt a debuffot. Kezdetben másodpercenként 140 shadow sebzést okozva, de az idő múlásával ez folyamatosan növekedni fog. Quake. Magteridon minden játékost visszaver magától az erős szárnyaival. Ezt általában a Blast Nova előtt használja, ezért minden játékosnak gyorsan el kell tudni érnie a kijelölt helyet, különben ez wipe-hoz vezethet. Blast Nova. Magteridon legerősebb képessége, 5 Raiderre lesz szükség, hogy átvegyétek az irányítást az 5 lebegő kocka felett, és időzítsétek mindet, amikor Magteridon a Blast Novát dobja. Így tudjátok megállítani, mielőtt Magteridon befejezni erőteljes varázslatát. Ugyanaz a személy azonban 60 másodpercen belül nem tudja újra használni őket, ezért tartalékjátékosok is kellenek a kockáknál arra az esetre, ha Magteridon túl korán kasztol újra. Conflagration, vagyis tűzvész. Magteridon meggyújtja a talajt a játékosok körül. A tűzben futó játékosok egy Conflagration nevű debuffot kapnak, ami 1 másodpercenként 700 tűzsebzést okoz, majd 1400-at, 2100-at dotolva. A sebzés gyorsan megölhet minden játékost, aki nem figyel, ezért kiemelten fontosnak kell lennie a játékosok számára, hogy ne álljanak a tűzben. Fingers of Death. Az Ascendant szintű raiden Magteridon Fingers of Death-et dobhat egy véletlenszerű raid tagra, ami hatalmas sebzést okoz. Győződj meg arról, hogy a healerek készen állnak a Fingers of Death-tel megcélzott játékosok elérésére, hogy a raid tagjai ne halljanak meg emiatt. Lootok. Chestguard of the Fallen... Ebből gyakorlatilag minden kasznak dob átlagosan 2-2-2-t, ezt satiban tudjátok beváltani a megfelelő gearre, és egész jó kis szetteket lehet belőle építeni, érdemes rollolni érte. 13 boly is üti a markodat, amiből szintén tudtok vásárolni satiban Gerasznál, ezt automatikusan mindenki megkapja a random enchantokhoz szükséges alapanyagokkal és Markov Ascensionnal együtt. Pitlor táskából is dob egyet, 20 slotos, igazából vannak nagyobbak is a játékban, de az achievement miatt szintén izgalmas lehet beszerezni, már ha valakinek erre van ingere. Az Eye of the Magteridon pedig ajánlom a kaszterek figyelmébe. Brandus DPS talentjénél ezt a trinketet használom, és még SSC-ben is bőven megállja a helyét. Magteridon fejéhez fel kell venni egy questet Hellfire-ben, a The Fall of Magteridont, amikor leadod, csinos gyűrű üti a markodat, és az élmény, hogy a tiszteletedre kitűzik Magteridon fejét a városban. Mindenki látja, hol jártál. A Trial of the Naru Quest sorozat utolsó állomása szintén Magteridon, amikor elvégzed a küldetésedet, staminás és fire resistance gyűrűt kapsz, illetve megkapod a kulcsot TK-ba. A felvételen randomokkal futottunk végig a raiden, ezért sem foglalkozunk nagyon a taktikával, mivel csak Norman szaladtunk a kulcsainkért. Több időt vett igénybe összeszedni a csapatot, mint lenyakazni a bosst. Ha Magteridonozni akarsz, a minimum DPS 2000 hozzá, nagyon sokat nem igényel Norman, itt inkább a healereken múlik a rengeteg dot miatt. Ennyi volt a móka mára, kedves híveim, akik a Brendu szekta tagjai vagytok Discordon. Igen, szekta lett belőlünk, ahogy egyre inkább növünk, úgy áldozunk egyre többen a csokoládé és koffein istenének Brendunak. Ha szeretnél te is részt venni, csatlakozz a szektánkhoz, és köszönts velünk Brendut, miközben lenyakazzuk Magteridont. Discord link és Facebook elérhetőség a leírásban, csatlakozzatok, lájkoljatok, és legyünk egyre többen. Addig is Brendu legyen veletek!